És sziasztok srácok, itt egy újabb Fortnite-os videóban. Most Zero Buildezni fogom, bocsánat srácok, hogy Zero Buildezünk, de most ahhoz kedvem. Srácok, ez a Star Wars a skin, leteszem a videónak, kitettem egy másik videót, majd leteszem a linket a leírásba, hogy lehet megszerezni, vagy nem tudom már, hogy amikor már kint lesz ez a videó, akkor ti már látjátok, nem tudom. És hát ez egy Disney kollabos skin, holnap jön az új season. Nem tudom hogy, de sikerült megszerezni, nehezen, de könnyen. Ott van World Armor of... Nem tudtam elolvasni, de jó. Srácok, magamnak beteszek egy kis zenét, tehát ti nem fogjátok hallani. Itt van még egy kollabos skin. Can you ever balance my muscle like the wind of a child? Everyone of you are for something I never flow. Can you ever sex for me? Este elment. Én úgy tudom, hogy 9-től. De amikor már látjátok ezt a videót, már lehet nem, akkor már lehet lejárt az event, akkor már lehet a másik season lesz. Kovacs célzókát ott kell tartani az egyesen, és Kovacs. Nem tudom, csak kiszálltam valahol. Lehet jövök ide a benzinkútra. Ha ez a fegyver az enyém, azt a csávót megölöm. Jó. Kivárjam. Szerintem úgy nem is fog ide jönni az a csávó. Nem tudom. Már ott ment a csávó. Én jobban fel vagyok szerelkezve szerintem. Megyek rá. Itt jött. Erről szerintem hogy itt lesz. Nem, mert akkor felvette volna ezt a shotgunt. Ezt a ládát kimutatta volna. Nem tudom hova ment. Most nem az van. Aha, itt van. Tényleg. Most itt eszembe, hogy az Zero Build. Nagyra vele magam ezzel az izével, egy Star Wars skinnel, azt mindjárt meghalok. Nem mintha itt lennének. Erre voltak.
Kocsizik. Nem, az a bot. Ezt a kék mamutot, ezt köszönöm. Szerintem arra. Szerintem ezek lesznek. Remélem, mert killéhez vagyok. Got chest. Jó, itt van ez a kollabos. Jó. Szegény mit kapott? Nem, mert ezt nem hozom el, mert ez bagos. Lehet, hogy nem egy got chest. Reboot van rá, azt hittem, hogy got chest. Az mondjuk jó. De jön erre már megint ez a hülye kocsi. Nem érdekel, nem veszek ettől semmit. Nem ön meg. Blue, ez van. Yes, sunshine, boots and a blaze. Srácok, figyeljétek már azt a nagy gömböt! Az már a Star Wars! Csú! Szerintem ott lesz valami event. Egy blajvacs van, sjászáig közel több a fejnom, a number blow, vagy tom, becsász majd harcedő a forraiszom. De itt van ilyen Szent János bugár, vissza. Meg itt ilyen fák néznek. Ja. Talán most nem lehet, mert nincs itt a boss. Milyen jó lenne már, hogyha ide lehetne hívni a bosszot. Itt van 2 medálos. Itt van egy, meg ott van egy. Köszönöm. Nem engedi kivenni. Baj. Legalább ezt megöltem. Legridítsen szegény. Ott megy. Majdnem. 125. Megyek rá. Összetölt a izém. Faltörőkosom, megyek rá. Amúgy ez jó, hogy visszahozták a faltörőkosot. Nagyon vájtos. Egy helybe állok. Szegény kilövöm. Gridítjetni fogok le embereket. Lehet a karma, hogy valami full is, vagy valami. Szerintem, hogy full is be fogunk meghalni. Nem tudom miért, de ezt nagyon érzem. Olyan jó lenne, ha ezek a medálosok lennének.
Megy el. Ne. Rálőttem. Jó, el vagyok. Mi? Belesebesz! Srácok? Várjál. 136, mert 145, a 136, 145, 270 valamennyi. És arra 250-en is túllőtt. Ja, még kapok plusz 30-at, meg ilyenek. Mindegy. Mindegy, srácok, menjünk egy újat. Ó, szólottátok! Ó. Ezt megöli. Mondtam. Dük majd ez! Milyen ritka már majd ez. Battle Royale-ban. Ugye ezek az anonimusok nekem ezek nagyon gyanúsak, nem tudom miért. Úgy 6 HP-je maradt, egy lövés lett volna. Mondjuk milyen nem túrtam. Baj. Most srácokat, még menjünk tovább. Hex. Billy Bounce. Nyomja a Billy Bounce-ot. Nyomta. Az a baj, most amúgy ritka skinek vannak. Nem tudom miért, de most, hogy én jövök egy skinnel, amivel még a friendemből is csak 4 játékos van, az már ritka skinek vannak. Ellenem is. Valamint is lágerem. Hogy ez is van. Hát terem. Ez. Van két is. Térbe. Mindenki lesz backstage-be. Utána ütni, hozzá nem fér be. Nem szólnak basztul, mondom, hogy jár nekik felkéne. Nem olyan mondanak, nem keresek, nem hinné. Nem a számítás vagy tapom vagyok, hanem az meddig még. Mit? Köcsünk, megszaradok. Ez bűsített a zaj. Kovacs, ott kell tartani az egyesen. Nem tudod, hogy mennyibe kerül nekem egy óra. Jó, az baj, ez lejönnek. Jó, az elmegy. Aha. Jó, pont van egy coinom. Dead. Léci, nagy csekkből jöjjön egy shotgun.
Szerintem ebből mindig ez van. Megveszem a minigunt. Vannak fölöttem. Srácok, lehet itt Google. Aha. Dead. Csávó így állt. Van már még egy. Várjál, beizélem. Beszkemmeltem. Hogyha ott van, akkor olyan szkemmet kapott. Csávókánk ott van, olyan szkemmet kapott. Amúgy vissza kéne menni, azt akkor ugye beszkemmelt, tényleg, hogyha ott van. Aha, tára vannak. Egyik csávónak oldalra néztem, azt az neve, hogy Chicken Farmer. Az szép. Jó. Nem! Sziasztok! Itt a légy a monitoromon. Azt nem tudom mióta. Én már innen.
Lecsoplok. Itt vagyok még mindig, hülye. Van, tesike. Nem bírja a kocsid. Jaj, de sajnálom. Jó, nyilván elveszünk másikat. Még utána. Tessék, már nincsen másik kocsi. Dick! Honnan? Ja. Srácok, most már klippelgetni fogunk, mert sajnálom unatkozok. És már lehet elmegyek tepit. Hát srácok, ennek a videónak ennél is volna, tetszett, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel, én majd voltam. Sziasztok!